Üdvözlöm a kedves nézőket! Károly Antal, ő az Ateista Klubnak az egyik oszlopos tagja, köszöntöm a stúdióban, és Kozák Lajos, ő vallási témájú YouTube csatornával rendelkezik. Mi a kapcsolatod a vallással, vagy az ateizmussal, vagy mindkettővel? Itt, amit említettél is volt, hogy van ez a YouTube csatornám, a Giant Green Sparkling Duck. Na várj, ezt magyarázzuk el. Az eredet ez egy óriási zöld csillogó kacsa. Csillámló, bocsánat, elnézést, én kérek elnézést, kacsa, igen. Elmeséltem az eredet történetét, hát, hogyha belefér, de figyelj, szerintem legyünk egy kicsit titokzatosabbak. Aki szeretné megtudni, a linket megtalálja a leírásban, a YouTube csatornának a leírásában, hogy honnan jött ez az érdekes név, mindenképpen nézze meg a csatornán a legelső videót. Én már megnéztem, zseniális, úgyhogy tessék szívesen megtekinteni. Jó, és akkor megtudhatja mindenki, hogy honnan ered ez a csodálatos név. És te, Antal? Ami az ateizmus kérdését illeti, valóban aktív tagja vagyok az Ateista Klubnak. Ez onnan jön, hogy az elmúlt 1-2-3 évben, azt hiszem ez a Covid is hozzájárult, hogy annyi hülyeséget olvastam a Facebookon, hogy egy bizonyos ponton elkezdtem keresni, hogy szeretnék olyan emberekkel aktívan eszmét cserélni, akik hasonlóan gondolkodnak. Tehát egész egyszerűen szükségem volt némi normalitásra és racionalitásra, és így kerültem ebbe a klubba. Ahonnan mi ismerjük egymást, ahol megismerkedtünk egyébként nagyjából mindkettőtökkel. Mi fog történni nálatok karácsonykor? Hogyan telik a karácsony? Hát őszinte leszek. Igen, ezt szeretném. Mi családunkban olyan nagyon nagy jelentősége nem igazán van már a karácsonynak. Édesanyám volt azon az állásponton, hogy addig volt ez fontos, amíg a gyerekek kicsik voltak. Tehát ő konkrétan ezt helyezte a központjába, nem csak ennek az ünnepnek, hanem például a húsvétnak is. De olyan vallásos kapcsolat nem nagyon volt, azon kívül, hogy a kis Jézus hozza az ajándékokat. És a mennyből az angyalt, azt így hallgatni kell, vagy ez... Vagy hozzá tartozik az állítathoz, vagy a kicsit? Nem igazán, igazából csak összegyűlünk, eszünk egy jót, annól még voltak ajándékok, most már ez se annyira van meg. És az idei karácsonyom nem tudom pontosan, hogy fog telni, mert már nem ott lakom, mint eredetileg, ugye idén költöztem el, de elvileg most is lesz, de abból a háztartásból, amiben jelenleg élek, senki sem veszi ezt olyan hű, de komolyan, hogy most egyáltalán a vallásos témakör, hogy így Jézus dicsőítése, meg ilyesmik előkerüljenek. Tehát ez már nem tartozik hozzá a dologhoz. Abszolút nem. De igazából... Ajándékozás, összejön a család. Igen, úgymond a vallásos rész az így kiveszett az egészből. De maga az ünnep az megmaradt. Mondjuk én személy szerint nem biztos, hogy... Tehát nekem nem annyira fontos ez. Maga a civil ünnep se, a vallásos pedig egyáltalán nem. Értem. De nem tudom, hogy Antal milyen véleményem van. Nagyon hasonló, tehát hogy mi se száműztük az életünkből, annak ellenére, hogy abszolút nem a vallásos semmi köze nincs a családnak. Én egy másik korosztály vagyok, tehát én már egy 2 gyerekes családapaként az látszott, hogy a gyerekek miatt, ők szeretik a karácsonyfát, tehát van karácsonyfa például, és a gyerekeknél van is ajándékozás. Egyébként én például a kritikám egy teljesen más irányú, én már sok-sok éve nem vagyok hajlandó ebbe a tárgyi ajándék, tehát hogy az, hogy most a pénzköltés és ez a fekete péntek és társai, ezek azt hiszem ezen a ponton jobban zavarnak, még jobban zavarnak, mint esetleg a vallásos töltete ennek az ünnepnek. Én arra próbálok koncentrálni, hogy a család együtt van, és ezért sok éven keresztül sokszor el is utaztunk, és együtt volt a család, mert azt gondoltuk, hogy ez a lényeg, és erre fókuszáltunk, és minden egyéb, azt így próbáltuk lefaragni erről a szokásról. Hogyha
tételezzük fel, eltűnne a vallás a világból. Jó. Eltűnne, tételezzük fel egy pillanatra. Szerintetek akkor is megtartanátok ezt az ünnepet? És ez vonatkozik mondjuk a húsvétra is. Nem tudom, most mennyire tartjátok a húsvétot. Tehát a hagyomány része például megvan-e, locsolkodni, eljártok-e, vagy a gyerekek, vagy egyáltalán. Nem, húsvét az kikopott teljesen. Hát ez a rózsaszín zakóban megyünk részegen, a biciklin és ilyen büdös kölni, tehát hogy az, ha beszéltél gyűjtjük a pénzt a családtól. 2 nővel életedben, akkor tudod, hogy ez nem ők nem szeretik, és innentől mi ez. Beszéltem olyan is, aki szereti valami érdekes oknál fogva, érdekes perverziónál fogva, nem tudom. Meg ez a hideg vödörrel leöntés. Na mindegy, szóval ez egy marha jó kérdés, szerintem, ha ezt tehát hogyha eltűntek a vallások a világról, akkor nagyon sok minden is történt. Valószínűleg akkor ezek az ünnepek is már kivesznek. Amúgy meg lehet, hogy bizony például a karácsony, az tényleg annak van egy olyan varázsa, ami én például gyerekkoromban én kifejezetten a fenyőfa illata, stb. Ez máig megvan. Azt meg megint egy más szemszögből, azt meg egy ilyen fenntarthatósági szemszögből vagyok nem annyira nagy híve. Egy időben kísérleteztünk olyasmivel, hogy kölcsönözni karácsonyra, hogy visszavisszék, mit tudom én, de hát, hogy ennek a CO2 lábnyoma annyival kisebb lenne, van a kételjeim. Viszont tök jó a kérdés iránya olyan szempontból, hogy mint hogyha nem gondolkoznánk el azon, hogy mit szeretnénk ünnepelni. Vannak hagyományaink, de tök érdekes lenne azt mondani, hogy mi az, amit valójában szeretnénk ünnepelni. Nekem volt egy haverom, aki azt mondta, hogy ő szeretné telerakni az ő saját évét a saját ünnepeivel. És nekem van egy olyan ünnepem, amilyen úgymond saját ünnep, az pedig az ünnep, amikor eljöttem a bankból, amikor fölmondtam a bankból, és ez 2010. május 25, és utólag derült ki, hogy ez egyben a törölköző nap. Az nem tudom... Az mi a törölköző nap? Douglas Adams, hogyha ez így science fiction író. Ő még megvan. Neki van egy a Galaxis úti kalauz sorozata, és abban a törölközőnek van egy fontos szerepe, és a szegény már nincs velünk, és az ő emlékére lett ez a nap, az ő emléknapja, a törölköző nap. International Towel Day, vagy valami ilyesmi, és mikor utólag megtudtam, hogy aznap mondtam föl, ami az egy fontos lépés volt az életemben, hogy a multivilágot, a bankárvilágot magam mögött hagytam, és aznap dobtam be a törölközőt, és lett egy ilyen áthallás, amiről nem tudtam aznap, csak utólag derült ki, és mivel ez egy annyira fontos lépés volt az életemben, szerettem volna eljönni abból a világból, ez egy személyes ünneppé vált azóta, amit igazán semmi szokás nem tartozik hozzá, de úgymond tartom a napot, mindig megemlékezem arról, hogy igen, jó volt az a döntés, tehát ez egy személyes ünnep. Valami ilyesmiben gondolkodom, hogy érdekes lenne, most visszatérve az eredeti kérdésedre, hogy tök jó lenne végig gondolni, hogy mi az, amit szeretnénk ünnepelni. És bizonyos dolgok egyébként pont ezek a természette, ahonnan a ősidőkből jövünk, hogy a napéj egyenlős. Ezek amúgy egészen jó kis évfordulók, de egyébként tökre kíváncsi vagyok, hogy nektek mi lenne az, amit szívesen ünnepelnétek? Úgyis meg csak azért kezdem, mert nagyon kapcsolódik a téthez. Borzasztó érdekes, hogy a bankot említetted. Én ugyanígy vagyok, hogy említetted a barátodat, hogy hogyan gondolkodik erről a történetről. Pont ugyanezt gondolom, hogy az embernek a saját ünnepeit kellene beiktatni a saját életébe. És én is végig gondoltam ezt, hogy mi lenne ez, és a legelső, ami eszembe jutott, az pont egy bankhoz kapcsolódik, sőt, akár mondhatod, hogy több bankhoz is kapcsolódhat, attól függ, hogy kiről van szó, az pedig az, hogy az a nap, amikor kifizetem például a lakáshitelemet. Wow. Ez egy tök jó mondás. Aha. És az autóhitelem már túl vagyok, és képzeld el, nem ünnepeltem meg. Ez borzasztó. Tehát lehet, hogy majd amikor a lakáshitelen túl leszek, akkor egyben meg, akkor valami ordinári nagy bulit fogok csapni. Nem tudom, én nem vagyok ez az ünnepelgetős ember egyébként sem. De nekem például ez jutott eszembe, és bankhoz kapcsolódik. Még annyit szeretnék ehhez hozzátenni, hogy a dolgokat mi ruházzuk feljelentéssel, tehát ugyanígy működik az ünnepekkel is. Szóval szerintem nem tűnnének el,
karácsony, húsvét, ilyesmi, hanem csak átvenni egy másik jelentéstartamot. Nagyon érdekes, hogy ezt mondod, mert pont erre akartam kiukadni a kérdésemmel egyébként, hogy eljussunk ide, hogy vegyük észre, hogy az ateisták is akár, tehát vagy a nem vallásos, akkor nem tudom már tényleg, hogy hogyan kell egy nagyobb halmazt meg, tehát a vallásos embereken kívüliek, azok ugyanúgy átvették ezeket a hagyományokat, nevezzük így, csak felruháztak egy saját jelentéstartalommal, például így lett a karácsonyból a szeretet ünnepe. Szóval így elgondolkodom, hogy ez mikor lett a szeretet ünnepe, mert hogy eredetileg semmi köze nincs a szeretethez, de a nem vallásos emberek ezt folyamatosan így emlegetik, reklámokban ezt látjuk, a televízióban bárhol megnézzük, ez van publikálva, hogy ez a szeretet ünnepe, és ugye ezzel tudják ugye a marketingesek megfogni a vallásos és nem vallásos embereket is. Megint csak oda kell kiukadnunk, hogy a vásárlás, a pénz, ez van az egész történet mögött megint csak, mint ahogy nagyon sok minden mögött, ilyen például a Valentin nap is. Bár a Valentin nappal én úgy vagyok, hogy az egyetlen ünnep, én azt gondolom, amit érdemes megünnepelni. Vagy ha belegondoltak egy kicsit a szerelmet, a szeretetet megünnepelni, most mi már, tehát az a legfontosabb dolog talán a világon, hogy az egyetlen, ami érdemes arra igazán. Szerintem, hogy így amblok megünnepeljük mindannyian. Én mit behoznék, még van egy dimenzió, amit viszont a saját aktuális világomban, én most egy olyan IT céget viszek, ahol hallássérültekkel dolgozom, és így megismertem ezt a közösséget az elmúlt pár évben, és ott például van egy olyan, hogy a Magyar Jelnyelv napja, ez november 9, ez az a nap, amikor a parlament hivatalosan is hivatalos nyelvvé tette a magyar jelnyelvet 2009-ben, és ez a nap annak a közösségnek egy ünnepnapja, és ilyesmi, ez viszont nagyon szimpatikus, és egy tök jó új hagyomány, úgymond, hogy vannak ügyek a világban, és szerintem elég sok feladat van, amit meg kell oldani a világban, és ezek néha nem feltétlenül van, amikor ilyen ünnepi hangulatú, van, amikor egy küzdelemnek a része. Például a bántalmazott nők napja volt tegnap, vagy tegnap előtt. Igen. Tehát, hogy ezek nagyon érdekesek lehetnek olyan szempontból, hogy vagy most ugye november van, ugye sokan nálad nincs a hordok bajusz, de ugye ez meg a férfi egészségnek a hónapja. Ezek érdekes dolgok, hogy bizonyos mozgalmak elkezdik nevesíteni, és így picit így úgymond ünnepé teszik. És szerintem ez egy izgalmas irány, ez egy érdekes továbblépés a kövessük csak a hagyomány egyszerűségén túl. Igen. Hát ezeknek ilyen figyelemfelhívó szerepe van elsődlegesen. Így van. Ha jól értem. Egy picit más a funkció, de tök érdekes, hogy most azzal próbálunk valamit kezdeni, hogy van valami hagyományunk, és hogy tudunk ennek új jelentéstartalmat, ahogy mondod. Ez egy lehetséges, hogy bizonyos mozgalmakhoz, irányzatok, feladatokhoz kötünk naptári dátumokat, napokat, hónapokat, tök érdekes.